Nagyon fontos kérdés erre, hogy a férfi-női szerepeknek a tisztázása, azoknak a kérdéseknek a tisztázása, hogy mit tegyenek azok a nők, akik nem találják a helyüket a zsinagógában, azok, akik más szerepet szeretnének magukra, ezekre a kérdésekre választ kell adni. De nagyon fontos az, hogy hogyan tesszük föl ezeket a kérdéseket. Nagyon fontos, hogy ki teszi föl. Ez rendkívül szerencsétlen, hogyha olyas valaki teszi föl, aki saját bevallása szerint a zsidósággal való kapcsolata a 2, maximum 3 évre megy vissza. Egy közösségvezetőnek a felelőssége, hogy fölvállalja ezt az ügyet, amennyiben tényleg fontosnak érzi. Tehát amennyiben ez egy akut kérdés, ez egy olyasmi, amire választ akarunk, és nem csak a zsidó sajtón belül sajtó visszhangot, akkor ezt felelősség teljesen kell felvetni. Ez egy nagyon fontos kérdés, hogy vajon egy nő például teljesíthet-e egy parancsolatot egy férfi helyett? Vajon az, hogyha 10 nő, na és hogyha 10 nő összejön együtt imádkozni, akkor az most már egy minyen lett? Ugye nagy kérdés, hogy egyáltalán ki mehet föl a Tórához. Tehát az egy dolog, hogy ma Magyarországon megengedik lényegében boldog-boldogtalannak, hogy felmenjen a Tórához. Lényegében bárki beesik egy minyenbe, azt automatikusan minyentagnak számolják. De ez azért van, mert egy olyan helyzetben vagyunk, mi is a saját zsinagógánkban, amikor a reményt, hogy valaha egy olyan minyen legyen, amelyik megfelel a halachikus előírásnak, tehát legalább 10 ember a jelenlévők közül betartja a Tórának az előírásait, szombattartó, kosertartó, egyáltalán parancsolatokat megtartó ember. Tehát ez igazából egy minyen. Félreértés ne essék, én nem azt mondom, hogy maga a felvetés, a szentséggyalázás, és soha senki nem hallott még a világtörténelemben női minyenről és Tórát olvasó nőkről. Szó sincs erről. A kérdés az, hogy vajon ma ez Magyarországon, a jelenlegi neológ gyakorlatban többe, mint provokáció és magamutogatás. Lehet, hogy több, nem tudom megítélni, de azért az emberben felvetődik. Tehát egyáltalán Magyarországon a progresszív szónak a használata a zsidó kontextusban nagyon sokszor nem jelent többet, mint a félműveltségnek és az agresszivitásnak a szerencsétlen találkozása. Annak idején, amikor ezt a modern antroxilériákban picit beleolvastam az Oxford a felvetés, kérdésfelvetés kapcsán a magyarországi honlapon folyó vitába, és nekem úgy tűnt, hogy az igazságnak nem megfelelően írják le a helyzetet. Mintha ez modern ortodox közösségekben bevett gyakorlat lenne. Se nem elterjedt, se nem bevett. Tehát az, hogy létezik párközösség, ahol ez van, és hogy ők mire alapozzák, ez egy társadalmi jogtörténeti kérdés. Fontos, hogy én egyetlen egy ortodox rabbit ismerek, aki beállt emögé, vagy legalábbis jelentős ortodox rabbit, aki tényleg rabbiként is funkcionál, aki a Bar-Ilán Egyetemen tanító elsőrangú tudós, ez a Daniel Sperber, és ellene viszont egy egész hosszú listát tudnék felhozni, akik erre azt mondták, hogy ez egész egyszerűen nem így van. Tehát az az érv, hogy a Sirachadasa közösségében Iszraelben ez tényleg létezik, ahol én egyébként jártam, nagyon érdekes közösség, én személy szerint nagyon kellemetlenül éreztem ott magamat, de csak azért, mert számomra ez furcsa volt, és abszolút egy szubjektív érzés volt. Tehát én nem szeretnék ott imádkozni, de nagyon szép, hogy ők ezt csinálják, de ők például ezt a közösséget ezzel a definícióval kiiktatta az ortodox közösségek közül. A másik szintén abszolút közismert, liberális és nőpárti, vagy a nők érdekeit és nők érzéseit figyelembe vévő döntései, ez a Rav Shlomo Rizkin. Rav Shlomo Rizkin megtiltott az imádkozást a Sirachadasában. Tehát az, hogy a Sirachadasa magát modern ortodoxnak definiálja, ez nem jelenti azt, hogy a modern ortodox közösségnek a többi része a Sirachadasát szintén modern ortodoxnak definiálja, mert nagyon sokan úgy érzik, hogy ők már átléptek egy határt. Arra a kérdésre kéne egy ilyen összefoglaló választ adni, hogy mi lenne abban az esetben, ha a Nagyfúváros utcai hölgyek ide jönnének, hogy mindent akarnak, és közösen akarnak férfiaktól elkülönülve imádkozni, akkor először is biztos, hogy szükség lenne egy plasztikai sebészre, mert leesne az állam. És ez a szószoros értelmében történne, hiszen ezt itt elképzelhetetlennek tartom.
de túllépve ezen, mert el lehet játszani a gondolattal, első lépésben egészen biztos, hogy támogatnám az ötletet. Támogatni kell mindenfajta olyan törekvést, ami a hitéletet, hogy nőknek vagy férfiaknak, az tulajdonképpen a lényeg, tekintve mindegy élénkíti Magyarországon. Persze, minden vallási kérdésben elméletileg a rabbi dönt, de attól függetlenül azokat az embereket, akik működtetnek valóban egy közösséget, régóta működtetik azt. Nem hiszem, hogy az ő érzéseiket teljesen semmibe lehet venni. És még hogyha sok esetben nem is feltétlenül értünk egyet, akkor is a rabbi tartozik, azt hiszem, annyi tisztelettel a közösség tagjainak, hogy az ő véleményüket nagyon-nagyon komolyan szempontként kezeli. Az utóbbi egy évben egészen világosan kiderült, hogy a koedukált minnyen az ma Magyarországon még működésképtelen. Vagy nem elég intenzív hitélettel párosul, vagy pedig olyan ellenérzést váltott ki a hívekből, ami ezt lehetetlenné tette. Következésképpen ez egy járható útnak tűnik, hogy a nőket ilyen módon bevonni a zsinagóga életével még jobban, mármint ezzel a női minnyennel, de arról nem vagyok meggyőződve, hogy volna akkora érdeklődés egy ilyen kísérletre, ami ezt egy hosszú távon életben tarthatná. Van egy szűk csoport, akiben igen, van tudás és igen, van lelkesedés, és van arra elkötelezettség, hogy minnyenben imádkozzon. Én azt gondolom, hogy ilyenből van mondjuk 5. Első számú gyakorlati probléma az, hogy itt szinte senki nem tud tisztességesen héberül olvasni. Statisztikailag én ezt a magyar templomjáró között durván 90%-osra becsülöm, aki olvasni nem tud rendesen. És ebben a maradék 10%-ban is körülbelül olyan 10% lehet azoknak az aránya, akik értik is, hogy mit olvasnak. Addig, ameddig ezen nem javítunk akár nagyban, akár kicsiben, tehát egy közösségen belül, addig nincs miről beszélni. Tehát addig most teljesen mindegy, hogy minnyenben vagy minnyen nélkül nem értik azt, amit imádkoznak. Akkor, hogyha egy ilyen külön minnyen szerveződne, ott viszont azt gondolom, hogy erre még nagyobb hangsúlyt kellene fektetni, hiszen ott olyan emberek, olyan nők jönnének össze, akik felnőttként nem valamiféle